Kedves nézőink, a következő stúdió beszélgetés segítségével a hosszú távú kerékpártúrázással ismerkedhetnek meg. Köszöntöm a stúdióban vendégünket, Székely Molnár Ákos teljesítménytúrázó, szervusz! Szervusz! Az első dolog, ami nekem megütötte a fülemet, 300 kilométeres teljesítménytúrán vettél részt, és 1400 kilométer is lesz majd a közeljövőben. Igen, így van, ez egy nemzetközi sorozatnak a része. Több mint 50 országban, több mint 2000 ilyen túrát szerveznek világszerte. Hogy csöppentél bele ebbe a rendszerbe? Teljesen véletlenül, Ausztriában voltam barátokkal egy ilyen túrán, és akkor kerültem kapcsolatba ezzel az egésszel, akkor hallottam először Paris-Brest-Paris-ról. De az a kerékpározás szeretete, gondolom, az egy kicsit korábbról ered. Hát olyan 4-5 éves koromban kaptam az első biciklimet szerintem. És a túrázás, a hosszabb távok megtétele mikor kezdődött? Mindig is mentem hosszabbakat is, de ilyen 200 fölöttieket azt az elmúlt 10 évben megyek. Mit kell tudni ezekről a rendezvényekről? Ezek non-stop kerékpáros teljesítménytúrák, mondjuk 200 kilométeren nem jön ki a non-stop jelleg, de mondjuk egy 600 kilométeresnél már egy éjszakát keresztül kell tekerni. Ez azt jelenti, hogy nincs limitált szintidő, bárki bármennyi ideig teljesíthet, vagy azért nem várjátok egy hétig egymást? De van 40 óra 600 kilométernél, és kb. 20 óra minimum szintidő. Honnan jött az ötlet, hogy itt Ajkán is megpróbáld meghonosítani? Én rendeki vagyok, úgyhogy eleve adódott. A rendeki környezetnek gondolom a Kaphegy vonzása. Hát a Kaphegyet is szeretem, azt is érintette több túránk, de inkább a távolabbi környék vonz. Ez a 300 kilométer része volt egy sorozatnak. Milyen állomások vannak még hátra? Lesz egy Bakony-Extrém nevezeti túránk, az 400 kilométer, több mint 400 kilométer lesz, és több mint 4800 méter szint van benne. Ennek a megszervezése mennyire okoz problémát, illetve van-e, aki ebben segít? Szüleim segítenek, meg például tavaly volt egy 1400-as túránk, akkor jöttek Franciaországból segíteni. Mi kell ehhez? Tehát hogy dönti el azt valaki, hogy 1400 kilométert le fog tekerni, és ezt a pár száz méter szint emelkedést többször leküzdi? Hát különböző motivációk vannak. Vannak, akik versenyezni jönnek, vannak, akik túrázni, vannak, akik kirándulni. Mi itt a feltétel? Nem kell, hogy igazolt versenyzők legyetek? Nem, akkor semmi nem kell. Csak hogy 18 éves elmúlt, és hogy saját erőből teljesítsen. Mekkora az érdeklődői létszám? Tehát milyen bolyt kell elképzelnünk? Van a felvezető autótok, nagy tévétársaságok megjelennek-e motorokkal mögöttetek? Vagy ez egy későbbi cél? Későbbi cél lehet. Igazából olyan 30 főtől indulnak ezek tehát a részvételi létszám, illetve az 1400-ason tavaly, meg az 1200-ason tavaly előtt volt motoros felvezetés. Én úgy érzem a szavaidból, hogy ennek lassan már hagyománya lesz itt nálunk. Megoldható ez, ahogy egyelőre említetted, magánszemélyként szervezed, vagy később tervezed esetleg egyesületi forma, vagy valamelyik egyesülethez csatlakozást, van-e már kapcsolatod velük, illetve az Ajkai egyesületek jelentkeznek-e résztvevőként? Még annyira nem ismert, de egyre kezd ismertebbé válni, ezért szerintem egy előbb-utóbb egyesület lesz belőle. Én azt gondolom, technikai sport révén itt azért komoly áldozatot is kell hozni, nem csak szabadidőben fáradtságban, hanem anyagilag sem egy olcsó mulatság egy kerékpárt beszerezni. Hát a résztvevőknek a biciklije általában több százezres értéket képviselnek. Ezek országúti kerékpárok, vagy azért bemerészkedtek néha az erdőbe is, és akkor itt mountainbike-os módszer, csak aszfalt? Aszfalton, de sokan jönnek mountainbike-kal, illetve fekvő bringával is. Hol történik a pihenés? Tehát egy 40 órás versenyben én nem gondolom, hogy alvás nélkül végig lehet tekerni. Végig lehet tekerni, az még az a szint, amit meg lehet csinálni minimális alvással. De többnyire, tehát vannak fix ellenőrző állomások, oda kell érni megadott időben, azon túl mindenkire magára van bízva, hogy mikor pihen is hol. Hogy tudjátok biztosítani közben azért a felügyeletet, ellátást, illetve a kontroll? Tehát azért némi energia, vital, lételbevitelre szüksége van a versenyzőknek, igen, vagy igen. Minden menet közben történik? Nem versenyzők, csak teljesítménytúrázók. Bocsánat. Igen, és tehát önellátás van, mindenki magáról gondoskodik, ajánlunk útközben ellenőrző állomást, vagy pontosabban étkezési szállás lehetőséget, de mindenki magáról gondoskodik. Mi történik a reklámmal? Van-e ennek valami sajátos vagy speciális reklámfelülete, ahol doborozni tudtak embereket, vagy ez egy megszállottság, és gyakorlatilag feldobjátok az internetre, és összegyűlik a megfelelő jelentkező? Gyakorlatilag így van, hogy interneten keresztül, tehát honlapon keresztül érkezik nagyon sok résztvevő, meg egymást hívják. Tehát, hogyha valaki eljön, és azt mondja, neki ezt tetszik, akkor hívja a barátait. Említetted, hogy Franciaországban ennek nagyobb hagyománya van, mint nálunk ez a 4-5 év. Mekkora hát időszakról beszélünk? A kezdeti, tehát a Paris-Brest-Paris, ami ennek a zászlósa, ennek az egész sorozatnak, az első ilyet 1891-ben szervezték, akkor még profi versenyként, és később a 30-as években akkor már teljesítménytúraként is, és ma már csak teljesítménytúraként szervezik meg.
Egy ilyen 5000 ember vesz részt. 4 évente kerül megrendezésre, és ilyen 5000-es létszám. Van ilyen cél, hogy esetleg ennek a mintájára egy magyar adaptációs verseny létrejöjjön? Hát gyakorlatilag van egy 1400 km-es túránk, ami ezzel megegyezik. Ennek mikor lesz az időpontja? Hol tudnak erre jelentkezni? Július 11-én lesz. Honnan indul és hová ér vissza? Veszprémből indul, Ajkát is érinti. Hát akkor nagyon az elején leszünk, nem? Vagy a végén érintik Ajkát? 120 km körül, ha jól emlékszem. Mekkora távot kell elképzelnünk? Tehát ez az 1400 km az gyakorlatilag azért egy kelet-nyugati határ oda-visszának megfelel. Itt azért megyén belül maradtok, ugyanazon az útvonalon végigmentek többször, vagy vannak ilyen szabályok, hogy egy dombon, ami fölmenti, azon már nem jöhetsz le? Igen, vannak ilyen szabályok, tehát nem lehet körpályán többször, tehát több kört tenni. Ez egy kicsit azért komplikálja a szervezést, gondolom. Komplikálja, igen, de viszont gyakorlatilag az ország kétharmadát be lehet járni, a nyugati kétharmadot. És a te tapasztalataid alapján hány ilyen versenyt bír el egy átlagos teljesítményt túrázó, mondjuk ha magadból indulsz ki? Tehát az éves naptáradban hány darab túra összesen hány kilométerrel szerepel? Hát ezt nem tudom megmondani. Tavaly 4000 km volt a teljes túratáv. Én az 1000-nél sem nem tudtam részt venni, de nem tudom, én is olyan. Hát tavaly olyan 2000 fölött mentem túrán, teljesítmény túrán. Össze lehet ezt hangolni munkával, családdal, iskolába járással? Nagyon nehezen. És a résztvevők arányából hogy látod, a profik a többben jelentkezők, vagy inkább az amatőrök kóstolgatják ezt? Amatőrök, de több profi jön, tehát akik időre mennek. Nem okoz ez ellentmondást a versenyzői hangulatban? Nem. Mindenki megtalálja azt, akivel szeretne tekelni. Igazából a Paris-Paris-nál is azt mondja, hogy ez teljesítmény túra, de viszont mennek, akik 41 óra alatt teljesítik az 1200-as távot. Magyarországon rajtad kívül szerveznek ilyen teljesítmény túrákat, vagy egyedüli vagy? Egyedül. Működik ez még? Vagy már azért felvetted a kapcsolatot szövetséggel, illetve próbálsz-e valamilyen kapcsolatokat teremteni, vagy nem támogatja ezt valamiért a... Hát egy szponzor nincsen, mecénás sincsen, de viszont például a Kecskeméti klub érdeklődött, hogy ők is szerveznének, most egyelőre még nem léptek, valószínűleg ők is fognak. Mi lehet ennek a végcélja? Tehát elképzelhető-e az, nagyon távoli dolog mondjuk, de hogy egyszer elérjük azt, hogy az olimpiai sportágok közé felveszik a kerékpáros teljesítménytúrát? Nem, szerintem biztos, hogy nem. Nem, ez teljesen más liga. Tehát mi csak teljesítménytúrázók vagyunk, igazából kirándulni szeretünk, csak hosszabb távokon. Jó, de én azért úgy belegondolok, a gyalogos vízitúrázókhoz képest például az 1400 kilométerben mondjuk a 870-nél már, én azt gondolom, eléggé kiürül az embernek az energiatartaléka, meg a feje, már nem csak a túlélés forog benne, mint a kajakkenú utolsó 20 méterén? Hát van valami hasonlóság, szerintem én inkább a hegymászáshoz hasonlítanám, amikor minden méterért meg kell küzdeni, itt mondjuk minden kilométerért. És mondjátok erre, hogy extrém sport? Szerintem igen. Én annyira nem szoktam használni, de külső szemében az. És hogy néz ki a felkészülés? Tehát azért ez az 1400 kilométer még mindig nekem egy kicsit megragadta a memóriámban. Ehhez ezt egyben letekerni, csak úgy gyakorlásképpen gondolom nem működik. Vannak, akik megpróbálják, tehát akiken látszik sajnos, hogy nekik ez nem fog menni. Nekik bele szokott törni a bicskájuk, de viszont hatalmas teljesítményeket láttam, akiben nem néztem volna ki, és nagyon jól megy. Tehát ez akkor inkább nem is a test, hanem az akaratversenye? Jó állóképesség kell hozzá, meg kitartás. Tehát ez tényleg fejben dől el, hogyha megvan az állóképesség. Van-e korhatár? Nem. Tehát ki a legidősebb versenyzőtök, és hol tart a legfiatalabb? Nem tudom, mert nem tartjuk számon. Tehát, ez a különbség a verseny meg a túra között? Igen, de viszont annyit tudok, hogy például Paris-Paris-Paris 2011-ben volt egy 80 éves résztvevő, és volt egy féllábú is. Irigyes, nem tudom, hogy teljesítette, de láttam fényképet, hogy ténylegesen. Te személy szerint mennyire jársz külföldi rendezvényekre? Tehát azt mondod, hogy egy évben 10 hazai versenyből 5 hazai és 5 külföldi, vagy most már leköti az összes energiádat hazai verseny szervezés és a részvétel? Próbál külföldre is menni, tehát voltam például 2011-ben Paris-Paris-Parin, voltam Horvátországban, Szlovéniában, említett Ausztriában, és tavaly voltam Izraelben. Ez szintén egy 1200-es teljesítménytúrám. Ezekre mind egyedül mész, vagy van azért a környéken olyan, akit már meg tudtál fertőzni, vagy ugyanúgy bogár van a fejében? Hát Izraelbe egyedül mentem, egyébként mindig, tehát sehova sem megyek egyedül. Gyakorlatilag ez neked a kirándulás, meg a nyári vakáció, hogy elmész egyet és letekersz pár száz kilométert? Igen, meg én szeretem az új ingereket, tehát kultúra, természet, és Izraelben ez meg volt például, meg Franciaországban is. Hogy látod ennek a hazai jövőjét? Szerintem egyre népszerűbb lesz, nagyon úgy látszik. Mert megosztó, nagyon megosztó ez a BRM. Valaki vagy nagyon szereti, vagy nem jön be neki. Szerencsére a többség szereti, aki eljön. A legtöbb új sporttal azt gondolom, így van. Igen. Mit kívánnak egymásnak a kerékpárosok a következő verseny előtt?
Hát a franciák azt mondják, hogy bon courage, hogy sok szerencsét itt Magyarországon, majd találkozunk, vagy nincs nagyon köszöntő szó. Mindegy, én nagyon köszönöm, hogy eljöttél, igazán érdekes köszönöm. Volt, amit mondtál, és akkor sok sikert kívánok a következő versenyre. Köszönjük szépen. Szervusz. Szia.